Gyerekek, elcsendesedünk. Törökülésben a két vállás. innentől nem szólunk senkire. Szép jó estét kívánok mindenkinek ebben a szép adventi időszakban. Szeretettel köszöntök mindenkit, minden kedves szülőt, nagyszülőt, apukát, kistesót, nagytesót. Fogadjátok szeretettel a karácsonyi sorunkat, és mivel nagyon sok gyermek beteg, így vendégbárányok, juhok lettek a középső csoportból, mert megnáthásodtak, belázasodtak a gyerekek. És fogadjátok szeretettel a műsorunkat, addig még a gyertya ég, addig lekapcsolnám itt a villanyt, hogy kicsit legyen neki hangulata, Pali atya, Varga Pál atya, dicsértessék a Jézus Krisztus, köszöntjük Pali atyát, és tessék már előre jönni, hogy egy picit jobban tessék látni a gyerekeket. Itt van egy apuka mellett hely. Itt a magas apuka előtt van egy szép parancsoló. Na, gyerekek, mutassuk meg, hogy nagyon szépen viselkedünk. Ég a gyertya ég, enne aludjék, szíveimből a szeretet ki ne aludjék. Ég a gyertya ég, enne aludjék, szívemből a rosszaság is kitakarodjék. Ég a gyertya ég, nő a fényesség, sötét földhöz a fényesség egyre közelébb. Ég a gyertya ég, az adventi még, azt lobogják, azt hirdetik, Jézus üdvözlék. Most felkapcsoljuk a villanyt, hogy jobban lássanak a szereplők, és most a nagycsoportosok műsora következik a Betlehemes műsor. Fogadják szeretettel, előadja a nagycsoport és a vendégjuhok. Zsófi, na akkor mindenki figyel. Régen történt nagyon régen, távol tőlünk más vidéken, néhány tászornyája törzött, kint a sötét éri réten. Szent nagy fényesség ragyogta be azt az estét, szállt alá a rétre, nézték a pásztorok félbe, megrettenve, megigézve. És az Angyal akkor
siettek, megkeresni a kisdedet. Közben napkelet felől 3 király ráspál elől, aztán Menhért és Boldizsár ajándékkal indul már. Merre menjünk, hol keressük, a helyet el ne tévesszük, megtaláljuk, megcsodáljuk, térre borulva imádjuk. Csillag ragyog égi léten, az legyen a zsém vezélyen, ahol majd a csillag megáll, síven nyugalmat talál. Hol a csillag majd megáll, szívünk nyugalmat talál. Betlehemi Istálóban szalmát teszik ágyhelyet, rendereg egy kisgyerek, nyállal betakarja, édesanyja, édesanyja Mária. Az én életemnek reménységes, szívemből óhajt, aludj, aludj. nincs a Jézus ágyán paplan, jaj, de fázik az ártatlan. Takargatja édesanyja, dirít darab posztócskába. Kérje Istenecske, betlehemi hercegecske, ki nékünk sok jót tettél, a pokoltól megmentettél. Szememen a könnyafától, kicsi fiam biztos házol, nincsen bölcsön, csak egy lászol. Szememen a könnyafától. kis a jámbor állatok, Szépen körben állapot, szemű tehenet, tehenek rám meleget, néha juhok nézegeti, párájukkal melegeti. ám hirtelen Hirtelen kopogtatnak, a királyok már itt vannak. Messze napkeletről jöttünk, fényes csillagot követtünk. Fényes csillag azt mutatta, megsüvette a kis Jézuska. Gáspár. Menjél, Boldizsár, látod én előtted áll. Fejet hajtunk, letérdelünk, kicsi Jézus neveljük. Az ajándékunk, benne van a jó szándékunk. Hoztunk aranyat, tömlyen mirhát, kérve kérünk, hogy ne sétál. Fölisítja, mosolyog már a Jézuska. Most valaki Halkan kopog, elérkeznek a pásztorok. Adjon Isten szép jó estét, köszöntjük a kisdedecskét. Épp vigyáztunk a nyájunkra, angyal jelent meg számunkra. Azt mondta világra jöttél, hogy minden embert szeressél. Mi már orrégóta várunk, beleőszült a szakálunk. Úgy örülünk, így áthányszor és feldúlunk. Most ne bolondozzatok, hát ha éppen aludni fog. Jaj, én Én úgy örülök neked, Mária, égi kisgyerek. Ha Jézus megszületik, öreg pásztor majd könnyedni. Sír a szeme úgy örül, hogy már nem lesz egyedül. Annyit mondok én ti néktek, minden Isten nagy ígéretek. Fejünk
Megvárjuk a zenét, és vele együtt énekelünk. Mária, boldogságos kismama,
Hát valami van benne.